Vakvágány vagy happy end a budai fonódó villamos fejlesztési elképzelés vége. Az előző és a mostani fővárosi önkormányzati vezetésnek is nemet mondott a vétójoggal rendelkező második kerületi polgármester arra a tervre, hogy Lágymányos és Óbuda között a 17-es, a 19-es és a 61-es villamosok fonódásával létrejöjjön az észak-déli közlekedési tengely. Az elutasítások a második kerület szerint, hogy az új nyomvonal rendszeres forgalmi dugókat okozna a második kerületben, a fővárosiak szerint azonban a szakmai modellszámítások ennek ellent mondanak. Abban egyelőre mindkét fél egyetért, hogy nem politikai, hanem szakmai vita van közöttük. Nem politikai, hanem szakmai vita. Köszöntöm a stúdióban Láng Zsolt polgármestert. Jó estét kívánok! Jó estét! Tegnap is kereste híradónk, akkor még nem kívánt nyilatkozni, hogy azóta kameránk elé áll és megnyilatkozik, megszólal ebben az ügyben. Ezen nem kívántam nyilatkozni, hanem ugye nem értek el tegnap, de azt azért kérem nézze el nekem, hogy alapvetően egy ilyen időszakban, amikor például az önkormányzat költségvetését készítjük el, hiszen most kell elfogadni, és azért gondolom mindenki hallja, hogy nem egyszerű ma bárhol költségvetést alkotni egy pénzügyi helyzetben, ezért más dolgokkal is többek között ezzel foglalkozom. Tehát akkor nem az történt, hogy a háttérben mondjuk konszenzusra jutottak, nem, és meg tudott állapodni a főváros vezetésével? Nem. És más dolgom is volt. Egyébként tegnap volt a Nemzeti Fejlesztési Ügynökségnél közben délután egy 3-as megbeszélés az NFÜ, a főváros és a második kerület között, tehát folynak ezek a szakmai egyeztetések, ezen voltam. Egyszerűen annyi történt, hogy nem tudtak elérni, de természetesen nagyon köszönöm, és most itt is vagyok, hogyha vannak kérdések, akkor arra válaszolok. Mindkét fél kihangsúlyozta, hogy itt a főváros vezetéséről beszélünk, illetve a második kerületről, melynek ön a vezetője. Mindkét fél kihangsúlyozta, hogy ez egy erőteljesen szakmai vita. Ha szakmai vita, akkor minden bizonnyal vannak elképzelések, mi több vannak hatástanulmányok, vagy olyan koncepciók, mely szerint megvalósítható-e a fonódó villamoshálózat. Mi az, ami alapján ön azt mondja, hogy nem? Sosem mondtam azt, hogy nem valósítható meg. Sosem mondtam azt, hogy nem támogatom a fonódó villamost. Mindig elmondtuk, hogy a második kerület támogatja a közösségi közlekedést, és egyébként ezt az elképzelést is támogatni tudja. Egyébként számtalan bizonyíték van, ha az elmúlt 4 évet nézzük, a 91-es busz meghosszabbítását át a hegyen, a Lövőház utcából sétáló utcát csináltunk, nálunk alakult ki Budapesten először a közép ereszkedő buszsáv, tehát minden olyan fejlesztést létrehoztunk és segítettünk, ami egyébként közösségi közlekedést támogatta. Akkor nézzük a szakmai pontokat, mely szerint ez nem jó koncepció. Bocsássam, hogy így van. Ugyanazt mondtuk a fonódó villamos, mert egyébként ez egy 2008-ban elindított terv, Hagyó Miklós által patronált és ő által elindított terv. Mi 2009-ben, amikor először írásbeli vélemények, illetve egyeztetések zajlottak, felsoroltuk azokat a kérdéseinket, észrevételeinket, amelyekben bizonytalanok voltunk, illetve amelyeken úgy éreztük, hogy nincs eléggé megalapozva ez a terv. És erre azóta sem jöttek megnyugtató válaszok. Mi nem akarunk háborúzni, mi nem akarunk semmi jót megakadályozni. Mi csupán annyit szeretnénk, és azért azt gondolom, hogy a Budapest elmúlt 20 éve az jó példát, vagy rossz példát mutatott arra, vagy jól megmutatta, hogy egyébként milyen elhibázott, rossz koncepción alakuló, előkészítetlen pályázatokat próbált megvalósítani a főváros, és hány milliárd forint úszott el, illetve milyen célok mentek tönkre. Jó, az elmúlt 20 év megmutatta azt, hogy a kerületek hogy nem tudnak együttműködni a fővárossal, vagy a főváros a kerületekkel. Szerintem mi csak azt akarjuk, hogy a budapestiek és a második kerületiek biztonságban legyenek, és egy olyan tervet fogadjunk el, aminek minden kérdése, minden koncepcióban lévő problémája ki van tárgyalva, meg van mutatva az érintetteknek, a lakosságnak, és... Akkor nézzük, legyen szíves, nézzük azt a fő problémát, amely miatt önök azt mondják, hogy ez így ebben a formában nem megvalósítható. Itt arról van esetleg szó, hogy a Margit híd alatti közlekedési helyzet nem megvalósítható, növekedni fog Budapesten mondjuk a dugók, vagy az előfordulható dugók száma, vagy pedig egészen másról. Itt pénzekről van szó, pályáztatásról van szó, és ha az Európai Uniót nézzük, akkor határidőről is szó van. Nem, teljesen jót kérdezett, és egyébként a probléma lényegét megkérdezte tőlem. Ugye azt nyilatkozta tegnap vagy tegnap előtt, nem, azt hiszem tegnap egyébként a fővárosi illetékes szakmai egyeztetésen, hogy igen, bizonyos fokú hátrányok keletkeznek minden projektnél. Mi csak azt mondjuk, hogy nem mindegy, hogy a beruházás alatt, vagy pedig hogy után, a fővárosiak, meg a második kerületiek hogy legyenek azzal tisztában, hogy valójában mik ezek a hátrányok, mekkorák, és próbáljuk meg egyébként a legminimálisabbra csökkenteni a hátrányokat, és mérlegelni, hogy egyébként megéri ez a fajta terv, vagy nem. Amit ön mondott, a
Margit híd alatti átvezetés az ugye az az ága ennek a tervnek, két ága van, az egyik a Moszkva tér felé menne el, amit mi támogatni tudunk, amikre szerintünk megfelelő válaszok vannak, és ez a másik ág, ami szerintünk nincs kidolgozva rendesen, és nem megnyugtatóak a kérdésre válaszok, ez pedig az az ág, ami a Margit híd alatt keresztbe átvinne egy villamost, elvéve egy sávot, illetve szabályos időközönként lezárva teljesen észak-dél egyetlen főútját Budán. Mi azt gondoljuk, hogy ezzel plusz dugók fognak kialakulni, ettől félünk, és ezt nem tudták megnyugtatóan elmondani. Milyen más megoldást tudnának javasolni akkor, ami... Megengedi, ezt befejezem ezt a mondatot. Balesetveszélyes közlekedésre ez tehát nincs megoldva, és már a koncepcióban sem a gyalogos közlekedés, biciklis közlekedés átmenete, és egyébként pedig a legnagyobb veszély, hogy mivel már így is, aki autózik, és azért sokan autóznak ma még, és fognak is, azt gondolom Budapesten, azt tudja, hogy reggelente ez már most egy borzasztóan túlzsúfolt kereszteződés, tehát a Kolozsi térig áll néha a sor. Mi attól félünk, és azt szeretnénk kimutatni, hogy ez a félelmünk ez nem jogos, és szeretnénk ezt bebizonyítanák, hogyha ezt még levesszük ezt a kereszteződést, és nem lehet haladni észak-dél irányba, akkor a teljes második kerület lakóövezetén keresztül fog elindulni a forgalom, mert lehetetlen lesz, vagy ellehetetlenül ez a fő útvonal. Szerintünk ez nem cél, tehát mi abban az irányban megyünk, hogy olyan megoldás szülessen, ami nem plusz ekkora terheket ró egyébként a környékre és a környezetre. Csupán ennyi kérdéseink vannak, és szeretnénk rá megnyugtató válaszokat kapni. De határidő is van, amit ugye már kitoltak. Polgármester úr, egészen röviden, mert nagyon pörög az időnk. Ön szerint az hogy lehet, hogy majd minden kerület hozzájárult, és igazából önökön múlik, hogy ebből lesz-e valami vagy sem? Ez nem kellett egy kerületnek se hozzájárulni, kizárólag a második kerületnek kell hozzájárulni, és az összes beavatkozás és radikális változás a mi kerületünkben lesz. Ezért szólunk ebbe mi bele. A többi kerületben semmifajta változást ez nem okoz. Nyilván egyéb problémák vagy egyéb kérdések majd felmerülnek. A harmadik kerület a P+R parkolókat a Vörösvári út környékén engedélye, illetve sok P+R lesz, mert az az előzménye annak, hogy itt megvalósuljon egy ilyen. Tehát lesz még számtalan kérdés. Mi támogatjuk, mi hiszünk abban egyébként, hogy a Nemzeti Fejlesztési Ügynökségnél elkezdett tárgyalások eredményt hoznak, konszenzus lesz a fővárossal, és tudunk egy olyan tervet közösen elfogadni, ami megnyugtató válaszokat ad a kérdésünkre. Ezt pedig meglátjuk, hisz határidő is van az Európai Unió által diktálva. Köszönjük. Igen, 2015-ig kell egyébként ennek elkészülni, tehát azt gondolom, hogy egyébként ebbe a határidőbe beférünk, hogyha valóban dolgozunk, és nem mással vagyunk elfoglalva. Ez a feladatunk. Köszönjük, hogy itt volt, meglátjuk, mi valósul meg. Kedves nézőinknek pedig Bodolai Zsófia szerkesztő nevében is kívánok derűsen szép estét, viszontlátásra!